Mesevilág, ezzel a címmel nyílt meg István László képzőművész kiállítása. A Siklósi Könyvtárban láthatók a munkák. Tulajdonképpen egy három nemzetiségű mesekiállítás. Itt a környező népek, mondhatom horvát, cigány, magyar népek meséiből áll össze az anyag, és igazából saját válogatás. Valamikor ez egy mesekönyvnek készült, Frankovics György néprajzkutató és horvát nemzetiségi egyetemi tanár gyűjtéséből származnak ezek a mesék, és hát könyv nem lett belőle, de többszöri kiállított kiállításanyag igen, és én megpróbáltam a magam eszközeivel ezeket úgy megformálni, hogy azokat az én gyermekkoromban visszanyúló élményeket tükrözem, a mai gyerekeknek is jelenthet valamit, tehát megpróbáltam úgy visszaemlékezni azokra a megélt dolgokra, amelyek rám nagy hatással voltak, amelyek a mesében is ugyanúgy megjelennek, és akkor ebből alakult ki ez a formavilág, ez az emberábrázolás, meg ez a színvilág is. A többségükben hajaznak például a sokac színkultúrára, a sokac népviselet színei jönnek vissza, akár a fiatalkori, akár az idősebb kori asszonyok viselete. Lehet gondolni például a szép színes sokat szőttesekre, és ugyanazok a színek vannak itt is. Technikát, illetve meg ez digitálisan készült, de hát először, amikor én ezt a felkérést kaptam, amikor ez szóba jött, akkor megfestettem ezeket. És mivel, hogy a megfestett képeket, ugye, főleg abban az időben még digitalizálni kellett volna, és ez mindig csökkent a minőségen. Úgy gondoltam, hogy mivel én már nagyon régóta dolgozok számítógéppel, és megtanultam már rajzolni az egérrel, de én be tudom ezt vinni gépbe is, és nekiálltam ezeket géppel megcsinálni, és tulajdonképpen szabadkézi rajzok, számítógépes segítséggel, úgyhogy mind meg van rajzolva, és hát adta a lehetőséget a digitális technika, hogy ezek ilyenek legyenek. Nyomtatás, meg hát a színes nyomtatás adta lehetőség. Így állt össze ez a színes anyag. Ez a kép a kiállítás címadója, egy olyan mese, amelyik több kultúrában is megtalálható. A csodalámpás mesét azt hiszem, hogy sokan, és sok nemzet meséiben megjelenik, ez is egy csodalámpás verzió, csak horvát verzió, és tulajdonképpen ezért is ez a címadó, mert arra gondoltam, hogyha több nemzetiség meséi vannak itt illusztrálva, akkor legyen az a címadó kép, a Mesevilág cím, ami az egész világon is ott van. Ugye azt mondjuk, hogy akár az arab mesevilágban, ugyanúgy az európaiban, meg még valószínűleg a keletiekben is, mert olvastam jó néhány olyan keleti mesét, amiben szerepelnek hasonló elemek. Hát így lett ez a címadó kép. Itt is ezek a figurák, az ember, az állatábrázolás, mind erre hajaz, és hát tulajdonképpen itt megint adta a lehetőséget az élmény, ami akár a gyerekkorban, vagy a fiatalkorban visszakanyarodott, kutattam is néprajzot, úgyhogy főleg a színkultúra szempontjából, úgyhogy innen merem alapozni ezeket a képeket. Összesen 28-30 történetet idéznek meg a képek. Két mese szövegét is kitették a helyszínen. A kiállítást május 21-ig nézhetik meg Siklóson, a helyi könyvtárban, a nyitvatartási időben.